Gyerünk vetkőzni. Mindent le. Le a padlóra. Megvizsgálunk benneteket kívül-belül. Nem csempésztetek-e be valamit Alcatrazba, mert irány a sötét zárka, és akkor megtudjátok, hogy milyen a pokol. Börtönszigeten vagytok. Azért kerültetek ide, mert ti vagytok a legveszedelmesebbek. A társadalomra is, és a rabok közt is. Itt maradtok halálotok napjáig. Vagy míg ki nem engedünk. Megszökni innen nem lehet. Hatalmas a víz sodrása. És hemzsegnek benne a cápák. Tehát kár próbálkozni. Aki egy ujjal is hozzámer nyúlni, az őrökhöz, a személyzethez, megy a gázkamrába. Viszont ha jól viselkedtek, havonként egyszer látogatót fogadhattok, hetenként kétszer fürödhettek, és minden hónapban egyszer hajat nyirathattok, és részesültök mindabban a kedvezményben, ami itt szokásos. Kezdheti. Sötét zárkába! Gyerünk, fickó! Észnél legyünk. Nézzétek a taknyost, mindjárt elbőgi magát! Nézzétek! Friss húst hoznak! Te kölyök! Kivágtak a kis dedóvóból! Mr. Bixby tisztába tette! Hova be! Ös kinyitni! 115-ös bezárni! Kölyök! Kölyök! Isten hozott a tengerparti luxus hotelban. Te ki vagy? Haskell. Fred Haskell. Hát te kölyök? Clarence Carnes. Honnan jöttél? Neves Joe-nak.
Leavenworthből. Vissza kellett volna utasítanod a meghívást. Túl fiatal vagy még ehhez a börtönhöz. 18 év elég ide. Gratulálok, fiú, rekordot értél el, na de ennek itt semmi hasznát se veszed. Azért is belöknek a sötét zárkába, ha szipogsz egyet. És még miért? Mindenért. Ha hiányzik egy gomb az ingedről, és úgy állsz be kajáért. Ha félrehúzod a szádat. Lecsapnak rád, ha úgy áll a szemed, hogy nekik nem tetszik. Bukj le! Ilyen itt az élet, Joe. Amíg fiatal az ember bírja cérnával, de ahogy múlik az idő, egyre nehezebb elviselni. A-blokk első emelet 28 fogoly. A-blokk második emelet 23 fogoly. A-blokk harmadik emelet 21 fogoly. C-blokk harmadik emelet 24 fogoly. C-blokk harmadik emelet 24 fogoly. C-blokk harmadik emelet 24 fogoly. Oké, hadnagy úr. Reggelihez sorakoznak. B-blokk harmadik emelet, C-blokk harmadik emelet, cellákat kinyitni! Gyerünk már, Joe! Nem találom a fésűt. Lesz az enyém, gyerünk gyorsan! Az inget! Az inget! Mehetsz. Messze. Mehetsz. Te új fiú vagy. Messze. Nem halok éhen. Mi van, mit akarsz tőlem? Szállj le rólam, te mocskos buzi! Kezdetnek 10 nap elég. Gyerünk, Hans, kifelé! Ha azt hiszed, kemény ember vagy, és fütyülhetsz a szabályokra, vésd jól a fejedbe. Én 2-szer olyan kemény vagyok. Bennem emberedre találsz. Vigyétek!
Esze. Fiú, nem akarsz rendelni képeslapot? Ingyen van? Itt semmit nem adnak ingyen, kivéve a sötét zárkát. Forró fejű srác vagy. Könyvet is rendelhetsz, ha akarsz. Életfogytig? Nem. Csak 99 évig. Nem tudom, mit csináltál, de nem is érdekel. Ez az utolsó állomás. Gyilkos egy rohadt hely, nem hurcolnak ide akárkit, csak a legnehezebb fiúkat. És úgy is bánnak veled. Ha felveszed velük a harcot, előbb-utóbb kikészítenek. Igen. Én is észrevettem. Helyes. Van itt néhány törzs vendég, rájuk számíthatsz, ha észnél leszel. Ha nem, itt dögölhetsz meg. Ugye indián vagy? Az. Csákú. Jól eligazodsz az erdőben? Nagyon jó. Mondd csak, hogy lehet megkártyázni, hogy a mosodába tegyék az embert? Ha arra gondolsz, hogy az az út vezet a szabadba, verd ki a fejedből. Nem, csak nem akarok itt ücsörögni és malmozni. Rendben, említsd meg nekik. De vigyázz, ne légy türelmetlen. Mert szimatot kapnak, és azt mondják, nem. Itt van Nesze. Na. Kell a könyv? Persze. Hogy ne kéne? Hol a pokolban voltál? Nem te vagy az egyetlen. Sakli küldi neked. Beszéltem a fiúval. Megúszta a zárkát. Indián kölyök ismeri az erdőt. Belevaló fickó. Állóképes. Hm? Az olvasnivaló. Kösz. Mi van? Nem sokára. Nesze, a tiéd. Tessék, szem. Képes újság. Kretzertől. Nyissák ki ezt a rohadt ajtót! Nem hallják! Nyissák ki! Kinyitni! Kinyitni! Kérem az 1-3-at. Nyissák ki az ajtót! Halló, tessék! Kinyitni! Saklira megint rájött az őrjöngés, ő jön ide. Oké, már is megyek. Kinyitni! Sákli megint dühöng. Kinyitni! Kinyitni! Nyissák ki ezt a rohadt ajtót! Kinyitni! Oké.
már ki! Nem Hagyd abba, hagyjátok! Sakli, mert a sötét zárkába mész! Ki! Hagyd abba! Nem hallod! Kinyitni! Eresszenek ki! Kinyitni! Te sötét zárkába akarsz kerülni! Nyissák ki a 26-os! 26-os kinyitni! Elég, Sakli, fejezd be! Maguk meg akarnak mérgezni! Mérgettek Ha még sokáig ezt csinálunk, bizisten megmérgezlek! Mi az Isten van itt? De van állat! Gyerünk ki! Kifelé! Egy-kettő kifelé! Gyerünk! Mit akarni? Meg akarnak mérgezni! Fogd be Tudom, a hogy pofádat! mérgettek az ételembe! Engem nem fognak átrázni! Mi ez a cirkusz megint? Nincs magánál, teljesen kikészült. Fogd be! Befejezted? Gyerünk vissza! És ajánlom, hogy fejezd be! Elég legyen a cirkuszból! És örülj, hogy ennyivel megúsztad! Még egy ilyen, és megszorongatod a dolgodat! 26-os bezárni! 26-os bezárni! Minden oké! Ez a fickó a Dili házba való. Úgy valahogy. A konyhások. Oké. Hé, Joe, mész házi munkásnak? Igen, reggel. Így jobb beszélgetni. Sót? Az a kopasz. Az is homokos. De hogy ők recsen. Belevaló fickó. Ugyanazért vágták ide, amért téged. 5 évet lehúzott, aztán szökni próbált. Ebben az indiánban van fantázia. Bátor fickó. És ismeri az erdőket. Tudom, mondtad már. Vedd magad mellé segítségnek. És gyúrd, hogy tartson velünk. Karsz? A második ablakhoz. Szervusz, apa. Hogy vagy? Meg vagyok, jól vagyok. És te? Én is.
Mama írt egy levelet, megírta, hogy Friszkóba mentél munkát keresni. Sikerült felhajtani valamit? Igen. A hajógyárban. Hát ez klassz. Jó hely lehet. Biztos feltörsz majd. Gondolom, otthon még minden a régi. Igen. Minden. Apa. Mondd, miért jöttél ide? Rohadt érzés lehet idejönni az embernek. Nem annyira. Látni akartalak. De itt így? Igazán azért jöttél, hogy láss engem? Még mindig a fiam vagy. Azt akartam. Nem is tudom. Igen, gyerünk vissza, Kánusz. Mm.